Sziasztok, Kuli Zoltán vagyok az ITN Games csapatból, és most megmutatom nektek a játékunkat, a Mindfieldet. Ami majd a következőkben nagyon egyértelmű lesz, az az, hogy a játékunk nagyon nagyban volt inspirálva a Minecraft által, ez látszódik a címében, fontban, illetve a különböző grafikai elemekben és a modellekben is. Viszont akkor kezdjünk is bele, kilépek a menüből, és elénk tárol a játéktér. Ez egy 151x151-es board, ami azt jelenti, hogy egész nagy parkokat tudunk építeni, és szükség volt arra, hogy tudjunk mozogni ebben a térben. Jó? Illetve nem csak mozogni tudunk, hanem bele is tudunk zoomolni, vagy éppen kizoomolni. De most, hogyha teljesen ráközelítünk erre a structure-re, a leges-legelső structure-re, ami minden egyes játékkezdésnél egy random location-be leszponnolódik, akkor láthatjuk, hogy hogyan néz ki az entrance-ünk. Ez az origója a parkunknak, innen jönnek ki a különböző játékosaink, ekköré kell építkeznünk. Jó, és ahogyan említettem, ez egy random location-on spawnol minden egyes játékkezdésnél, ezzel is egy kis változatosságot belevéve a játékba. Viszont akkor tényleg kezdjünk el építkezni, és ahogyan majd építkezünk, mondani fogom, hogy mit miért rakok le, mi miért történik. Jó, belemegyünk a build menübe, a Road and Garbage menübe, és kiválasztjuk az utat. Láthatjuk, hogy ez $1 kerül, és egyszer egyes helyet foglal. Jó, válasszuk ki az utat, és kezdjünk el építkezni. Elkezdem kifele húzni az utat. Itt látszódik, hogy ez a természet innen elkezd eltűnni. Hogyha visszatörlöm, akkor természetesen újra meg fog jelenni. Azonban ennek a természetnek, ezeknek a páknak semmi gyakorlati haszna nincsen a játékban, ezek csak esztétikai dolgok. Jó, akkor folytassuk az építkezést. Rakjunk le néhány utat, ugyanis utak nélkül nem tudunk lerakni semmi más sem. Jó. És itt ugyanúgy láthatjuk, hogy lerakunk egy ilyen egy-egy utat. Attól függően, hogy mi van a környezetében, tehát milyen út és hány darab út, úgy változik ennek a modellje is. Tehát lerakok egyet ide, akkor itt megjelenik egy ilyen kereszteződés. Ugyanúgy, ez csak esztétikai dolog, annyit tesz igazából a játékkal, csak hogy jobban néz ki. Oké, vigyük tovább az utakat, és akkor elkezdünk most már tényleg structure-öket is lerakni a pályára, mert egyre több NPC-nk van is, egyre türelmetlenebbek. Jó, build, structures, és rakjunk le most néhány attraction-t. Mondjuk rakjunk le ilyen merry-go-roundot. Itt láthatjuk, hogy 4 darab a férőhelye, 18 darab NPC-nk van jelenleg, ez nem fog elég lenni. Tehát rakjunk le még néhány játékot ezen kívül is. Jó, rakjunk le mondjuk egy cirkuszi sátrat is. Jó, ez egy nagyobb structure, drágább is, és azt jelenti, hogy nagyobb a férőhelye, és nagyobb satisfaction boostot fog adni az NPC-knek, amikor bemennek ide. Oké. Vigyük itt még egy kicsit a parkot. És beszéljünk egy kicsit arról, hogy mi van itt a bal felső sarokban. A legeslegtetején látszódik, hogy mekkora szomjúsági szintje az NPC-nek kollektíve, alatt vagy az éhség szintjük mekkora, és a satisfaction szintjük. Minél nagyobbak ezek az értékek, annál jobb a parkunk, annál jobban csinálunk valamit. Jó, ez alatt pedig látható az, hogy hány darab NPC-nk van, és hogy mennyi éppen a pénzünk, elég standard dolog. Viszont, az egy dolog, hogy van nekünk ilyen attractionünk, még nincsen bárunk, még nincsen restaurantunk, ezért ezt orvosolnunk kell. Menjünk bele a Structures menübe. Bars, ez egy 3x3-as bár, kafé-restaurant, 200 kerül, 16 férőhelye van, egész király. Válasszuk ki, rakjunk le mondjuk 2 belőle, és láthatjuk is, hogy elkezdenek mozogni ezek az NPC-k. Jó, viszont van valami probléma. Azt gondolhatnánk, hogy bug, de nem, feature. Ez az NPC nagy valószínűséggel éhes. Ugye már raktunk le attraction-t, raktunk le bárt, viszont ő már annyira éhes, hogy úgy van vele, hogy ő nem fog többet semmilyen játékban részt venni, semmilyen random részt venni, ő mindenképpen enni akar. Ezért fogjuk magunkat, kikeressünk egy ilyen restaurantot, mondjuk rakjunk le egy KFC-t, és látni fogjuk, hogy
elkezd majd elindulni. Na, el is indult. Na, az entrance-en is várakoztak NPC-k, ők nagyon lenni akartak, viszont szerencsétlen nem is nagyon tudott mit csinálni. Megtelt egyből gyorsan ez a KFC, szóval még rakjuk le néhányat. Illetve, ha már ott vagyunk, rakjuk le egy kicsivel jobb restaurantot is, hogyha van pénzünk, van, 400-ba kerül, de megéri, rakjunk le egy tavern restaurantot. Na oké, ez is királyul néz ki. By the way, ezek a modellek, illetve a menürendszer a 2 csoporttársamnak köszönhető. Ha belemegyünk a main menübe, kiválasztjuk a krediteket, akkor ők is benne vannak. Martini Dominik, illetve Takács Kristóf, nekik köszönhetjük ezeket a modelleket, illetve a menürendszert. Jó, akkor folytassuk a játékot. Jó. Nézzük meg, hogy még van. Van már attractionünk, van már bárunk, és van már restaurantunk is. Azt gondolhatnánk, hogy minden nagyon jó, azonban itt van valami. Az utakon, ami nem túl jó látvány, ezek a szemetek, és amikor rámegy egy ilyen szemétre egy NPC, akkor lentebb viszi a satisfaction-jét, és kellően nagy számú ilyen szemetelt útnál az történik, hogy drasztikusan elkezd lemenni a satisfaction az NPC-nek, és akkor bajba leszünk. Szóval, ezt orvosolandó, menjünk bele a build menübe, a road and garbage can menübe, és rakjunk le garbage can-eket. Ebből fix számot tudunk lerakni. Ez az azt jelenti, hogy az utak számához van kötve. Tehát, hogyha növekszik a parkunk, akkor annál több garbage can tudunk lerakni. Viszont soha nem lesz unlimited mennyiségű lehetőségünk, mindig észben kell ezt tartani. És alkalmaznunk kell a másik lehetőséget is arra, hogy ezeket a garbage-okat eltüntessük az útról. Na és ami még fontos, az az, hogyha lerakunk ide egy ilyen garbage can-t, amit most nem is tudok, mert itt van egy épület, de akkor sem fog innen eltűnni, hanem az úgy működik, hogyha megy egy ilyen NPC, és mondjuk itt valahol úgy dönt, hogy ő ki akarja dobni a szemetét, akkor megnézi, hogy a környezetében van egy szemetes. Hogyha talál szemetest, akkor ő bele fogja dobni. Azonban, ha nem, akkor szemettel rádobni az útra. Nem jól nevelt. És ezért kell nekünk cruise station-ökből választanunk clean station-t is. Ezzel azonban vigyáznunk kell, mert ez ciklusosan vonódik le ez az összeg. Tehát mondjuk 5 percenként levonódik ez a $100, az összes cleaner station megköveteli, hogy ezt fizessük neki, és akkor, hogyha túl sokat lerakunk egyszerre, akkor mínuszban mehet a számlánk nagyon gyorsan. Szóval ezzel is észszerűen kell gazdálkodnunk. De hogyha lerakok most egy ilyen cleanert, akkor látni fogjuk, hogy el is indul a cleaner, kiválaszt egy ilyen szemetet, és feltakarítja. Jó? Eltelik bizonyos idő, kiválaszt egy másik random szemetet, takarítja. Nagy valószínűséggel ekkora kapacitással már nem fog megbirkózni, ezért rakjunk le mondjuk még 2 takarítót. Jó, és ők tisztán fogják tartani a parkunkat. Ami még nagyon fontos, az az, hogy hiába rakunk le mindenféle structure-t, hogyha előbb-utóbb ezek áramlanak. Szóval le kell raknunk nekünk mechanic station-t is, ami nagyon hasonlóan működik a clean stationhöz. Vannak nekünk mechanikjaink, ugyanígy levonódik a pénz, de cserébe, hogyha elromlik valamilyen structure-ünk, akkor oda mennek és megjavítják azt. Nagyon jó. Talán terjeszkedjünk egy kicsit, mert úgy veszem észre, hogy jönnének az NPC-k, de kellene még több minden. Szóval rakjunk le még utakat. Jó. Most nem fogok annyira figyelni arra, hogy hogyan néz ki. Mondjuk rakjunk le még pár darab bárt. Mondjuk rakjunk le most csak sima kafét. Jó. Rakjunk le mondjuk még másik fajta restaurantot, mondjuk rakjunk le hodokkárt. Most ugye, ahogyan említettem, ezeknek különböző tulajdonságaik vannak, ugye van egy kapacitásuk, de minél drágábbak ezek a structure-ök, annál jobban fogja lecsökkenteni mondjuk a hungerjüket az NPC-knek, és annál jobban fogja megnövelni a satisfaction-jüket. Szóval ezt is észben kell tartanunk. És amiről még nem beszéltem, de az is fontos, teljesen mindegy, hogy hova építkezünk ezekkel a structure-ökkel, elvihetjük a másik részére is
mondjuk az egyik bát, vagy akármilyen épületet, random fogják kiválasztani az NPC-k az összes structure közül, hogy hova akarnak menni. Szóval nem lesz soha olyan, hogy nincs használva egyik structure-ünk se. Ez miatt nem kell aggódnunk. Viszont ami miatt kell aggódnunk, az az, hogyha le akarunk rakni parkokat, akkor azokat olyan helyre kell raknunk, hogy kiválasztok egy ilyen parkot, hogy sűrű látogatott útról legyen szó. Tehát nagy valószínűséggel, mivel itt csak egy structure van mellette, vagy egyáltalán itt mellette van, és pontosan nem látom, ezt az útat nem fogják sűrű látogatni az NPC-k, ezért nem fognak sok boostot kapni ebből, nem fognak sokan boostot kapni ebből a parkból. Mert úgy működik, hogyha elmegy mellett egy ilyen NPC, akkor kap egy ilyen satisfaction boostot, és mondjuk x ideig, mondjuk 30 másodpercig nem lesz rá hatással többet a park. De akármennyi NPC elmehet mellette, és hogyha nagyon sűrű látogatott az út, ami mellett elmennek, akkor az összes NPC-nek meg fogja növelni a satisfaction-jét, szóval ezzel is lehet taktikázni. Oké, mondjuk rakjunk le még ide egyet, hogyha bírja a pénzünk. Jó. Sikerült lerakni. Azért nem sikerült elsőre, mert megvan ennek a mérete is. Ki kellett volna számolni. Jó. Nagyon jó. Növekszik a parkunk. Rakjunk még hozzá néhány darab attraction-t, ami még jobban fog kinézni. Mondjuk rakjunk le egy Londonite. Ez is egy nagyon király structure. Innentől kezdve most már az út is látogatott lesz, és lesz hatásra jobban ez a park, ez a 2 park az NPC-kre. Jó, rakjuk le még egyet. És rakjuk le talán a legúbb épületet a játékban. A rollercoastert. Minden egyes parkban, hogyha valaki látogat egy ilyen vidám parkot, az az első dolog, amit meg akar keresni, szóval rakjunk le egyet. Rossz. Jó, traction. Rollercoaster. És itt van a rollercoasterünk. És ugye nem említettem, van egy vége a világnak. Ennél tovább nem lehet terjeszkedni. Persze még lefelé van sokkal nagyobb hely. Oké, és akkor beszéljünk egy kicsit az NPC-knek a működéséről, mert őket még nem nagyon emlegettük, csak mennek itt szépen össze-vissza. Viszont ami nagyon fontos, az az, hogy egyik NPC sem ugyanolyan, mint a többi. Ez alatt azt értem, hogy van ezeknek csomó különböző attribútuma, az, hogy milyen éjséggel érkeznek a parkba, milyen szomjúsággal, milyen satisfaction-nel, milyen minimum mélységnél kezdenek el étterem után keresni, milyen minimum szomjúságnál kezdenek el azután keresni, ugyanúgy bár után. Egy csomó ilyen különböző attribútum, ami random kerül minden egyes ilyen NPC-nek kiosztásra. Tehát ezért elég kicsi az esélye, hogy valamilyen NPC ugyanúgy működjön, mint a többi. Jó, és ami még egy random dolog, az a sebességük. Mindig amikor kijönnek egy ilyen structure-ből, akkor valamelyik jobban siet, valamelyik kevésbé. Ez is egy ilyen kis variáció. Oké. Látod, hogy szépen mennek az NPC-ig. Itt van egy ilyen takarító, amit tudunk mit csinálni, ez szemétség. Azaz, hogyha kitakarodjuk a mutatott takarító alól, akkor az történik vele, hogy visszaküldjük szegényt a bázisára, crew stationjére. Jó. És innentől kezdve összekötöttük az utat, most már újra tudnak menni a NPC-k. Ugyanúgy fogjuk magunkat, kitöröljön mondjuk egy structure-t, amiben talán vannak. Na, ja, itt vannak, és egyből kilépnek innen. Ja. Akkor azt hiszem, mindent, ami fontos, arról beszéltem. Esetlegesen még azt érdemes lenne megemlíteni, hogy több ezer NPC is lehet a pályánkon, a parkunkban.
és figyeltünk arra, hogy a time complexity az algoritmusainak ne legyen annyira borzasztóan nagy, hogy annyira elrugaszkodnak a system igények, hogy ne tudja kiszolgálni a rendszerünk. Szóval nagy valószínűséggel működni fog több ezer NPC, meg több ezer épületnél is a játék. Vagy nem tudom, hogy több ezer épület lehet, de elég sok épületnél. Rendben. Akkor köszönöm szépen a figyelmet, örülök, hogy velem tartottatok, és további szép napot, sziasztok!